Mindenkit nagy szeretettel köszöntünk Jézus nevében. Všetkých srdečne vítame v mene Ježiša. Elkezdtünk egy kb. 5-10 perces részekből álló sorozatot magyar és szlovák nyelven. Začali sme sériu pozostávajúcu z približne 5-10 minútových častí v maďarskom a slovenskom jazyku. A legalapvetőbb témákat fogjuk áttekinteni. Budeme sa zaoberať najzákladnejšími témami. És ez már a második része. Druhá časť. Mi a különbség a vallásosság és a hit között? Aký je rozdiel medzi nábožnosťou a vierou? A legegyszerűbben úgy fogalmazhatjuk meg, hogy a vallásos ember önmagát akarja Isten számára elfogadottá vagy igaz emberré tenni, különféle szellemi gyakorlatokkal, erkölcsös élettel, hosszadalmas imákkal, önsanyargatással. Najjednoduchšie to môžeme vyjadriť tak, že nábožný človek sa snaží sám urobiť priateľným alebo spravodlivým pred Bohom rôznymi duchovnými praktikami, morálnym životom, dlhými modlitbami či seba zapíraním. A hívő ember pedig elfogadja Istentől az isteni hitet, amit ő ajándékba ad mindenkinek nagy-nagy szeretetéből és jóságából, aki értelmes módon igen mond Jézus Krisztus megváltói munkájára. Veriaci človek však prijíma od Boha dar viery, ktorý on zo svojej veľkej lásky od dobroty dáva každému, kto rozumne povie áno vykupiteľskému dielu Ježiša Krista. Azután egy Istentől jövő és legbelső lényét, szellemét érintő, újjáteremtő műtéten esik át, és kegyelemből Isten gyermekévé, igaz emberré válik. Potom prechádza vnútornou premenou priamo od Boha, ktorá zasahuje jeho najhlbšiu podstatu, ducha a obnovuje ho. Z milosti sa tak stáva Božím dieťaťom a spravodlivým človekom. Még egyszerűbben kifejezve a különbséget képzeljük el, hogy minden vallás, beleértve a keresztény vallást is, egy alulról felfelé mutató vektor. Ešte jednoduchšie vyjadrené, predstavme si, že všetky náboženstva, vrátane kresťanstva ako náboženstva, sú vektorom smerujúcim z dola nahor. Pál apostol ezt mondja az apostolok cselekedetei 4.12-ben, az egyszerű folytásból, mert nincs senki másban üdvösség, egyedül csak Jézusban, az ő neve az egyetlen a világon, amely által az emberek üdvösségre juthatnak. Apoštol Peter povedal, skutky apoštolov 4.12, lebo niet spásy v nikom inom, iba v Ježišovi. Jeho meno je jediné na svete, skrze ktoré môžu ľudia dôjsť spásy. Miért írja azt, hogy nincs más név, ami által az emberek Isten gyermekeivé lehetnek? Prečo sa v Biblii píše, že neexistuje iné meno, skrze ktoré sa môžu ľudia stať Božími deťmi? Ennek nagyon sok oka van, de ezek közül most csak néhány tényt említünk meg ebben a videóban. Dôvodom je mnoho, ale v tomto videu spomenieme len niekoľko dôležitých faktov. Jézus az üdvösség egyetlen útja, mert ő az egyetlen, aki ki tudta a bűnünk büntetését fizetni. Ježiš je jediná cesta k spáse, pretože jedine on mohol zaplatiť trest za naše hriechy. Rómaiakhoz írt levél 6.23 az egyszerű folytásból, a bűn szolgálatáért járó bér a halál, Isten kegyelmének ingyen ajándéka ellenben az örök élet, Urunkban, Jézus Krisztusban. Rímanom 6.23. Mzdou hriechu je smrť, ale Božím darom z milosti je večný život v našom Pánovi Kristovi Ježišovi. Semmilyen másik vallás nem tanítja a bűn mélységét vagy komolyságát és következményeit. Žiadne iné náboženstvo neučí o hĺbke alebo vážnosti hriechu a jeho dôsledkoch. Nincs más vallás, amely a bűnök örök fizetségét ajánlja fel, amelyről csak Jézus Krisztus tud gondoskodni. Neexistuje žiadne iné náboženstvo, ktoré by ponúkalo večné riešenie hriechu
a jedine Ježiš Kristus sa on mohol postarať. Nem volt más vallásalapító vagy bármilyen Istenről tanító személy, aki emberré lett, Istennek mondta magát, és ezt mások is látták, tapasztalták. Nebolo žiadneho iného zakladateľa náboženstva alebo učiteľa o Bohu, ktorý by sám o sebe tvrdil, že je Bohom v ľudskom tele a zároveň by to iní videli a zažili. De csak ez az egyetlen mód egy végtelen tartozás kifizetésére. No práve toto bola jediná cesta na zaplatenie nekonečného dlhu. János Evangélium 1, 1-3 az egyszerű folytásból. Kezdetben volt az ige, aki Istennel együtt volt, és maga is Isten volt. Az ige kezdetben együtt volt Istennel, minden az ige által jött létre, nélküle egyetlen teremtmény sem keletkezett. Ján 1:1-3. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Na počiatku bolo u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič, čo povstalo. Jézus Isten kellett legyen ahhoz, hogy ki tudja fizetni a tartozásunkat. Ježiš musel byť Boh, aby mohol zaplatiť náš dlh. Tehát Istennek Jézusban emberré kellett lennie ahhoz, hogy meghalhasson, mert Isten örökkévaló. Preto Boh musel Ježišovi prijať ľudskú podobu, aby mohol zomrieť, pretože Boh je večný. János Evangélium 1.14 egyszerű folytás. Az ige húsvér emberré lett és közöttünk élt, mi pedig közelről szemléltük a dicsőségét. Igen, a mennyei atyától származó egyszülött fiú dicsőségét, akiben az isteni kegyelem és a valóság teljessége lakik. Ján 1.14. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme hľadeli na jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Az üdvösség egyedül a Jézus Krisztusba való hit által érhető el. Spása je možná jedine skrze vieru v Ježiša Krista. Apostolok cselekedetei 4.12 egyszerű folytás, mert nincsen senki másban üdvösség egyedül csak Jézusban. Az ő neve az egyetlen a világon, amely által az emberek üdvösségre juthatnak. Skutky apoštolov 4.12. Lebo niet spásy v nikom inom iba v Ježišovi. Jeho meno je jediné na svete, skrze ktoré môžu ľudia dôjsť spásy. A másik válasz arra a kérdésre, hogy miért pont Jézus Krisztus, akiben, ha valaki hisz, az azonnal élő kapcsolatba kerül Istennel, a mennyei édesapával, azok a proféciák és más külső-belső bizonyítékok, amik beteljesedtek Jézus Krisztusban. Druhá odpoveď na otázku, prečo práve Ježiš Kristus je ten, kto nás môže priviesť do živého vzťahu s Bohom, nebeským Otcom, spočíva v proroctvách a ďalších vonkajších aj vnútorných dôkazoch, ktoré sa v Ježišovi Kristovi naplnili. De ez már a következő videónk témája lesz. Ale to už bude téma nášho ďalšieho videa. Kívánunk mindenkinek áldott és szép napot, nagy szeretettel. Prajeme vám všetkým požehnaný a krásny deň s veľkou láskou.